Közben megy a felvétel, csak úgy mondom. Nem baj. 2, 1, 0! Oké, az ajtó nincs nyitva, Manukin van. Sít a kettő elmegy mellettem, összeszarom magam. Mi a tosz? Ide hozott egy dobozt. Ja. Az fail, bazd meg. Istenem, takarlom magam. Így, Ricsi tudnám, mit csináltam. Ricsi, mi volt? Doboz. Aha. Ricsi odavitt egy dobozt, és én belebújtam abba a dobozba egy kisebb dobozzal. Csak úgy már elmentem onnan. Az fail. A hordóknál. Döntögesd a hordokat. Jaj, nem ártana. Na végre! Na végre! Szabi! Na, Mi volt? ezt meg. De mi Bent volt? volt a srút. Hallod? Hát következtettem, hogy mivel azt mondta, hogy bent meg fönt a izénál, ezért gondoltam, hogy ez egy izé. Igen, amúgy. Ott Direkt van ki- tudtam, hogy egyik götök bent, a másik götök meg fönt, tehát az tök hülyeség lenne, tehát hogy így következtetik. Gondoltam, hogy a Szabi rá fog jönni, hogy akkor a másik götök meg kint kéne, hogy legyen. És amúgy azt csináltam, hogy ott voltam annál a doboznál, amit te szétlőttél bent, csak mikor elmentetek mellettem ketten, akkor kijöttem és bementem oda. Anyád, ez mi volt? Szabi finga. Aha! Ja, ok. Mari csikém, mi legyen? Majdnem. Jó, benne nincs senki. Manu nem szarozik. Nem, fogom, ezt bebaszok egy gránátot. Hát, Gabókám! Azt már elbasztad, Hugi. Ott van benne, az biztos. Mi a fasz? Nem kéne meghalni mondjuk egy golyótól? Szopja le a kibaszott ajtóddal. Kurva, anyád faszát! És ki ezt a fost, mert tökről megdugok valakit. De bassz meg! Gabó, szopjál már le! Menj oda, Ricsi! Na végre. Elment az ötökér. Azt a büdös. Ezt te is láttad, Szabi. Igen. Na meg van, Ricsi. Ricsi az éppen annyira alaggol, hogy nem bír kimenni az ajtón. De milyen folyosón? Ez miért van nyitva? Na akkor bemegyek, te meg gyere ki és kiüldözöm. De milyen folyosón megy? Mit láttál te? Mellette. Fú, bassz meg. Ez mi a faszom volt? Na nézd már, itt egy üveg! Ott megy. Kis uncutja. Hát
Ezt elbasztott testvérem.